Bivajerős gépekkel száguldoztak és óriási csatákat vívtak a virtuóz pilóták a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei Ónódi tavon. A hajmeresztő mutatványok, előzések és szlalomozások ezúttal sem hiányoztak. Az országos bajnokság utolsó 5. fordulójának szinte minden kategóriája kiélezett versenyt és komoly izgalmakat hozott. A gyakran 130 km/órás sebességgel közlekedő motorok csak úgy siklottak a tavon. Megjelentek a 4 ütemű gépek nem csak az ülősbe, hanem az állós kategóriába is, és amint látjátok, azért lóerőbe duplája, a hengerszám az megint duplája, ebből adódóan a teljesítmény is a duplája. A régiek azok mondjuk ilyen 160, 180, 190 kilók, ezek 250, 260 kilók, tehát mikor egy ilyen súlyjal elindulsz, és egy teligázas, íves kanyart, egy célegyenes végi fordítót elvállalnak a fiúk, ott azért nagyon észnél kell lenni, hogy nem mindegy, hogy egy 190 kilót fordítasz el magad alatt, vagy egy 260 kilóval, mint egy ágyúgolyó indulsz meg a tehetetlenségtől egy irányba. Pont azért kell ezt ésszel kezelni. A 2 napos verseny során több kategóriában is összemérhették erejüket a versenyzők. Volt, ahol 200, és olyan is, ahol 380 lóerő dübörgött a tavon. Cseke Zsolt Runabout GP1 kategóriában nem csak az utolsó futamot nyerte meg Járányi Gergővel szemben, de ezzel összetettben a magyar bajnokságot is. Szerencsére sikerült hamar megelőzni, és onnantól már egyszerűbb volt, de én nagyon izgultam, bár nagyon készültem rá, és ez volt a cél, hogy meglegyen a futam, így a bajnokság is. Pálya jó volt. Nekem kedvezett szerintem a Gergővel szemben, mert egy nagy egyenes leszámítva inkább technikás, kanyargós pálya volt, ami nekem az előnyöm, neki a sebessége. Ebben a kategóriában egész végig nagyon fejfejemmel mentünk a Gergővel. Sajnos úgy alakult, hogy általában szombatot sikerült megnyerni, és ő nyerte a vasárnapot, így a hétvégi kupákat ő vitt el, de ez a mai napon kiegyenlítődött, megfordult, sikerült mind a kettőt megnyerni, tegnap is, ugye meg ma is, és így a végén ezzel az egy győzelemmel előtte végeztem. Hát eléggé csalódott vagyok, mivel bajnoki címemet így elbuktam ezzel, pedig tegnapi nap még 3 ponttal vezetett a Zsolti, aztán utána este már 8 pontra nőtt az ő előnye, meg tudott előzni, nagyon jól versenyzett, úgyhogy a bajnokságot így elbuktam, ő lett az első, én pedig a második összetettben. Igazándiból leginkább a nagyon sok kondis edzésem hiányzik, Zsolti minden nap edz, ezzel nem tudtam tartani a versenyt sajnos. A pálya nagyon jó volt, a versenyszervezés az kimagaslóan jó lett idén, szép a tó, egyébként nagyon jó a fekvése is, és tiszta a vize, úgyhogy minden évben nagyon szívesen jövünk ide. Jetskit azt 2 évvel ezelőtt hoztam a világbajnokságról, stock kategóriában versenyeztek vele csak a VB-n, és hát azóta pedig túl sok mindent nem variáltunk rajta, inkább maradt úgy, ahogy volt. De egyébként amit tudni kell róla, 1800 köbcentis, feltöltős, és nagyságrendileg olyan 3 másodpercen belül van 100 fölött, és valahol 130-132 környékén van a végsebessége. Az időre ezúttal sem lehetett panasz. Szikrázó napsütés, 28 fok és kellemes szél közepette teljesítették a pilóták az átlagosan 15 perc hosszúságú versenyeket. Baleset szerencsére ezúttal sem történt a 2 nap során. Vízbeesés volt, jetski megállások voltak, hát ez a szokásos, hogy a technika ördög az jelentkezett. Sok izgalmas verseny volt kimondottan egy junior verseny, ami nagyon izgalmas volt, nagyon pici gyerekek egy új kategóriába, itt ezen a tavon. Izgalmak voltak, előzések voltak, nagyon jó eredmények születtek, óriási csaták vannak, ugye az országos bajnokság utolsó futamán vagyunk, ami azt jelenti, hogy ugye még itt lehet valakinek felzárkózni, illetve meg kell védeni ugye esetlegesen azt a helyezését, amit egész évben elért. Hát így itt a végére óriási csaták lettek. A mai nap teljes mértékben arról szólt, a pontszámolásokról. Már most van olyan, ahol 5 ponttal veszítette el az idei állását, az országos bajnokságát egy versenyző. Én itt folyamatosan nézem a papírokat, nézem a tegnapi állásokat, a tegnapi eredményeket, nézem a mai eredményt, illetve nézem ugye az országos bajnokság állását, és próbálok számolgatni, próbálom kiszámolni, hogy ki, hogyan, mi. Van olyan versenyző, aki nem is számolta, és csodálkozott, hogy huha,
itt bajok lesznek. Van olyan, akinek még hátra van egy-egy futam, illetve ugye a két nagy kategória, a Ski GP1 és a Ranamo GP1-es kategória még hátra van, ugye azon még nem vagyunk túl. Ott is nagy izgalmak vannak még, mert nyitott mind a kettő, és ott óriási csata lesz. Most már a 5. futamnál, utolsó futamnál tartunk idén, és azért egy kis versenyzői fogyást azt tapasztalhatunk. Sokan abba hagyták, korukra hivatkozva, már itt fáj, ott fáj, ugye gentleman kategóriába is már könyöken fáj, dereken fáj, minden fáj. Tehát azért azt összesítettük, hogy azért egy olyan 8 fővel megcsappant a Pro Expert létszám, de reméljük, hogy azért a noviszok közül azért jövőre vannak ügyes fiúk, ahogy láttuk, reméljük, hogy azért ez a pótlás meg fog történni. Ami nagyon nagy öröm számunkra, hogy az Emberi Erőforrások Minisztériumának sport és felelős államtitkársága egy támogatásba részesítette a szövetséget, és így egy vadonatúj jetskivel bővült az eszköztárunk, tehát így már jövő évi versenyekre már egy jobb technikai feltételekkel tudunk hozzáállni, és van egy olyan ígéret is, hogy akár egy Európa-bajnokságot is megrendezhetnénk jövő évben, és mivel 2006-ban rendeztünk utoljára hazai EB-t, ezért 12 év után, illetve 13 év után ez egy óriási eredmény lenne a szövetség életében, úgyhogy nagyon bízunk benne, hogy jövőre egy Európa-bajnoki futam is bekerül az UIM Világszövetség naptárába, versenynaptárába.